mind a gondozószülőknek, mind a külön élő szülőknek megvannak a saját jogi játszmái. Sziasztok, ez itt a Jog és Valóság családjogi része lesz. Én dr. Kolozsvári Kis István ügyvéd vagyok. Azért választottam ezt a témát, mert mostanában sok ilyen ügyem volt, vagy sok ilyen megkeresésem, és amúgy is egy elég nyomasztó téma, úgyhogy igazából csak röviden szeretnék róla, nem a teljesség igényével néhány gondolatot megosztani. Először is azt látom, hogy ugye azokról az ügyekről lenne érdemes most beszélni, ami a gondozószülő és az velük szemben álló külön élő szülőknek az ügyei. Nyilván, ahol közös szülői földjelenti jog van, ott nagyjából szent a béke, és tud működni a széttört család a továbbiakban is. Ahol azonban már gondozószülő van és külön élő szülő van, ott már feltételezhető, hogy az egyik fél jogosult gyakorolni a szülői földjelenti jogot, a másik pedig ugye kapcsolattartásra köteles vagy jogosult, illetve a gyermek is jogosult ugye a külön élő szülővel a kapcsolattartásra, illetőleg hát a külön élő szülő tartásdíjat fizet. Na most ugye ez nagyjából el is mondtam ezzel, hogy milyen kötelezettségei vannak egy gondozó szülőnek, nyilván a gondozás, és ennek ellentételezéseként jön a külön élő szülőtől a tartásdíj. Tehát a kettő áll egymással arányban, és nem arról van szó, hogy a gyermek költségeit azt el kell felezni. Túlnyomó részt a gyermek költségeit azt a külön élő szülő viseli, ez a magyar jogi álláspont, ez a mai magyar joggyakorlat. A gondozószülő pedig biztosítja a kapcsolattartás lehetőségét. Na most ezekkel függ össze nyilvánvalóan a különböző jogi játszmái a két félnek. A gondozószülők ugye a kapcsolattartással, az ellenneveléssel tudnak játszmázni, több időt töltenek a gyermekkel, jobban el tudják mondani, hogy a külön élő szülő ezért vagy azért rossz, és ekként jobban tudják befolyásolni, hogy mikor megy el a kapcsolattartásra, mikor milyen programja van a gyermeknek, elmarad a kapcsolattartást, azt pótolni kéne természetesen, de nem pótolja, stb. Tehát így tud játszmázni. Másfelől pedig tud azzal játszmázni, hogy nyilván a tartásdíj egy olyan éles fegyver, amit a bíróság és a bírósági végrehajtói rendszer ugye azonnal végrehajt, hogyha abban hátralék mutatkozik, sőt, tulajdonképpen a tartás elmulasztása az adott esetben büntető törvénykönyvi tényállássá is tud változni. Na most a külön élő szülők azok másképpen játszmáznak, a külön élő szülők rendszertelenül tartják a kapcsolatot a gyermekkel, nem érnek oda időbe, el sem mennek érte, nem szólnak róla, ezzel nehezítik meg a gondozó szülő életét, illetőleg nem fizetik, vagy nem időben fizetik, vagy nem annyit fizetnek tartásdíjként, amennyit kellene, és állandóan hajtani kell a tartásdíjat. Extrém esetben el is tűnnek, Angliába, Németországba, a világ ki tudja mely részére, és nem is nagyon látják a gyermeküket, nem látogatják, nem foglalkoznak vele. Ugye ezek a játszmák ugyanolyan fájdalmasak tudnak lenni a gondozó szülőknek, mint az ellenkező előjelű játszmák a külön élő szülők számára. Ugyanis hát ugye nyilvánvalóan, hogyha egy külön élő szülő eltűnik, nem fizeti a tartásdíjat, vagy nem időben fizeti, nem lehet vele szemben végrehajtani, akkor gyakorlatilag a gondozó szülőnek minden energiája elmegy. Ő gondozza a gyereket, és még akkor a tartásdíjat is tulajdonképpen előlegeznie kell, helytállnia kell. Sokszor ezek az emberek nem jutnak el jogi segítségért, mert arra már nincsen pénzük, hogy egy ügyvéd elintézze nekik, ők maguk pedig nyilván munkába járnak, abból nem lehet csak úgy elmenni. Tehát egész egyszerűen ellehetetlenül a helyzetük, úgyhogy sem a gondozószülőket, sem a külön élő szülőket nem szeretném könnyű helyzetnek beállítani, mert mind a két félnél tapasztalom a mindennapi életben, hogy gyakorlatilag ellehetetlenülnek működésükben. A külön élő szülők épp úgy, mint a gondozó szülők, attól függően, hogy a másik velük szemben egy ilyen agresszív játszmát folytat-e. Úgyhogy éppen ezért, mint minden videómban, meg a személyiségemből is adódik, hogy én mindig egyességpárti vagyok, amennyire csak tudom, ezt képviselem. Ennek az az oka, hogy egy süllyedő hajónál, vagy egy süllyedő repülőgépnél, ami kényszerleszállást hajt végre, az a lényeg, hogy egy kontrollált módon süllyedjünk, és ne zuhanjunk le, meg ne süllyedjünk el, hanem valamilyen módon egy kikötőt érjünk el, egy légi kikötőt, vagy hajó hasonlat esetében a vízi kikötőket érjük el, és akkor egy tervezhető módon fogunk elválni egymástól, szemben akkor, amikor egy bírósági ítéletnek vagyunk kitéve,
amikor a bíróságnak döntenie kell az ügyünkben. Tehát a bíróság nem teheti meg, hogy mindent figyelembe vesz, és egyfajta salamoni döntést hoz. Ő bizony a kereseti kérelmekhez kötve van, ugye, és a kereseti kérelmek, ha egymással nem találkoznak, akkor +1, -1 döntés születhet, de nulla vagy neutrális döntés nem. És éppen ezért én mindig azt szorgalmazom, hogy próbáljanak megegyezni a felek. Szerettem volna még egy külön élőszülői teherről beszélni, ez pedig az iskolákkal való kapcsolattartás. A külön élőszülőkkel kapcsolatban az a gyakorlat elég széles körben, hogy összezárnak az intézmények, és gyakorlatilag kizárólag a szülői felügyeletet gyakorló szülőt értesítik az iskolai előmenetelről. Én azt gondolom, hogyha egy külön élő szülő rendszeresen kapcsolatot tart a gyermekkel, tartásdíjat is fizet, és minden tekintetben szülőként, amennyire a jog számára megengedi, részt vesz a gyerek életében, annak joga van tudni az előmenetelt. Ennek az is az indoka, hogy a gyermek felnevelése hosszú évtizedeket vesz igénybe. És én azt gondolom, hogy gondozó szülőként is azt figyelembe kell venni, hogy előfordulhat az, hogy szükség van majd a külön élő szülőre bármilyen okból, nehéz helyzetbe is kerülhet egy kamasz ember. Tehát azt gondolom, hogy fontos az, hogy a külön élő szülő, ha részt akar venni, akkor részt vehessen, és ebben az iskoláknak támogatónak kell lennie. Ugye azt tudna, ahogy elmondtam, a szülői felügyeleti jog gyakorlása, ha kizárólagosan az egyik félnél van, akkor ott már nincs együttműködés a felek között. Tehát az nem várható el, én azt gondolom, a külön élő szülőtől, hogy majd őt tájékoztatja a gondozó szülő. Mert legtöbbször pontosan az a probléma, hogy nem tájékoztatják egymást, ezért vagy azért, valakinek a hibájából, ezt most ne is keressük meg. A lényeg az, hogy az iskolának viszont, akit a köznevelési törvény köt, a gyerek érdekében kell értelmeznie a köznevelési törvényt, és az alapján én úgy gondolom, hogy egyértelmű, hogy aki erre igényt tart külön élő szülőként, annak a tájékoztatást meg kell adni. Nyilván törvényes képviselői nyilatkozatokat nem kell tennie, hiszen azt a gondozó szülő meg tudja tenni. Sőt, egyedül ő tudja megtenni. De ezzel együtt azt gondolom, hogy a köznevelési törvény alapján levezethető, hogy az iskoláknak tájékoztatási kötelezettsége van a szülő felé, akkor is, hogyha ő külön él a gyermekétől. Ugyanígy elmondom azt is, hogy a gondozó szülőknél ugye az esély a jobb belátásra egy olyan külön élő szülővel, aki az eltűnése vagy a jövedelme elhallgatásával játszmázik, a tartás elmulasztása iránti feljelentések, illetve az igényérvényesítések lehetségesek. Rá kell szánni az időt, mert azért Magyarországon eléggé erős végrehajtás van, azt gondolom, a gyermektartás mögött, úgyhogy egy külön élő szülőt azért rá lehet arra szorítani, hogy együttműködőbb legyen akkor, hogyha van jövedelme, vagy az elérhető Magyarországon. Ennyit szerettem volna elmondani a családjogi kis minimál véleményemről. Leszünk még, vigyázzatok magatokra, sziasztok!